máshol, ahol ezüst hangú rigók énekelnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vén földbe, kitépni vihar se tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szelíden, szépen hajló, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásló. Úgy is hívják nyergestető. Egyik kengyelvas a kászon, a másik meg az innenső, itt csillognak csíkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyeregben, ott zöldelnek a fenyőfák egész csíkban a legszebben. Ott eresztik legmélyebbre gyökerüket a vén törzsek, és nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évezredes az az erdő, áll azóta rendületlenül. Szabadságharcosok vére lüktet lenn a gyökerekben, mert temető az az erdő, s kopjafa minden szál fa. Ott esett el Gál Sándornak 100-nál is több katonája. Véres harc volt, a patak is vértől áradt azon reggel, támadt a cárs, a császár hatalmas nagy hadsereggel, de a védők nem rettentek, alig voltak a 200-an, álltak, mint a fenyőfák, a harc rettentő vadviharában. Végül csellel, árulással délre körülvették őket. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfák ketté törtek. Elámult az ellenség is, ekkora bátorság láttán, zászlót hajtva temette el a hősöket a hegy hátán. Úgy haltak meg a székelyek mindegy szálig olyan bátran, mint az a görög 300 Thermopülé szorosában. Nem tud róluk a nagyvilág, hőstetükről nem beszélnek. Hírüket nem őrzi legenda, dicsőítő harci ének. Csak a sírjukon nőtt fenyők, fönn a tetőn, a nyeregben. S ezért zöld el az az erdő, egész csíkban, a legszebben.